Változatos képet mutatnak a járványadatok Európában. A kontinens nyugati részén a kormányok többségében lazító intézkedéseket hoznak. Kelet-Közép-Európában viszont többfelé kénytelenek lassítani a nyitást, vagy teljesen lemondani róla. Miután Dánia elsőként eltörölt minden járványintézkedést, Hollandiában is véget vetettek a kötelező távolságtartásnak, de zárt közösségi térben továbbra is csak védettségi igazolvánnyal lehet tartózkodni. Mark Rutte kormányfő örömét fejezte ki, amiért szeptember 25-től már nem lesz kötelező a távolságtartás. Természetesen továbbra is a 1,5 méter tűnik biztonságos távolságnak, de jó hír, hogy már nem kötelező. Az Egyesült Királyságban is a járványintézkedések feloldása várható. Boris Johnson miniszterelnök szerint a statisztikai adatok romlása és a napi új esetek számának ezres növekedése ellenére a britek összehasonlíthatatlanul jobb helyzetben vannak a járvány elleni küzdelemben, mint más országok. A 16 év felettiek több mint 80%-a már mindkét oltását megkapta, vagyis a felnőtt lakosság 90%-ának a szervezetében van elegendő koronavírus elleni antitest. Ezek a vakcinák igenis működnek, tette hozzá. A brit tinédzserek nagy részének is van már legalább egy oltása, és a napokban megkezdik a 12-15 év közöttiek oltását is. Az Európai Unió egészének átoltottsága 70% körüli volt a nyár végén.